Na nézzük, hogyan lehet ilyen technikával csomagolni, igazából csak kiegészítően fogok beszélni, mert ugye a videóban láthatjátok, de a lényeg, hogy oldalról be kell hajtani, és gyakorlatilag két ilyen háromszöget alkotni, amit szépen utána ráhajtogatunk a könyvre, és a legvégén rögzítünk, egyetlen egy kis cerruxot használok az egésznek az összetartásához, azt is legalul. A kívánságcsomagot szoktam ezzel a technikával csomagolni, amihez ilyen könyves kiegészítők járnak. A kívánságcsomagban személyre szabottan választok neked könyvet, általában a TBR listádról, és ezek egyszerű csomagokként is rendelhetőek, illetve előfizetéssel is. Emellett pedig van egy másik előfizetői csomag is a Booknesten, ami a könyvklub előfizetés. Itt meglepetéskönyvet fogsz kapni minden hónapban, ami mindig új megjelenés, vagy maximum 1-2 éves megjelenés lesz, emellett pedig titkos ajándékot is rejt majd az a csomag, ami mindig valami különleges, valami szép, például könyves dekorációk, vagy könyvmolyos cuccok, bármi, amit egy könyvmoly imád, és amire szüksége van. Emellett pedig abban a csomagban is lesz egy pár könyves kiegészítő, lesz benne jelölő, lesznek benne matricák, illetve mindegyikben lesz egy kézzel írott könyves idézet is. Mind a két előfizetést megtalálod a Booknest Instagram oldalán, úgyhogy ha te is szeretnél minden hónapban ilyen csomagot kapni, akkor ott elő tudsz rájuk fizetni, vagy nyugodtan ír nekem privátban.